mehettem, és ez az előadás sorrendjében úgy volt, hogy Cherubin, nem, először, bocsánat, főiskolásként első dáma, aminek a történetét már elmeséltem. Az első közszínházi énekelt szerepem az Cherubino volt, de egy operastúdiós produkció mellette pont párhuzamosan a Grófné volt. Akkor utána 98-ban volt az Éjkirálynő, 99-ben volt a Così fan tutte, mind a kettő extrémen távol esik azoktól a szerepektől, és itt rögtön egy zárójeles hiány van, hiszen nem volt Szerlina, hiszen nem volt Susanna, hiszen nem volt Pamina. És egybe vagyok nagyon ludas, mert amikor Susannát énekelhettem volna, akkor megkérdezték tőlem Ütő Endre, hogy Susannát szeretnék énekelni, vagy Grófnét, és hát a magam hiúságában eltelve azonnal közöltem, hogy tehát természetesen Grófnét szeretnék énekelni. És hát ez egy nagyon nagy stratégiai hiba volt, nem volt mellettem akkor olyan tanácsadó, aki azt mondta volna, hogy ennyi, nem. Akkor tehát 99-ben Così fan tutte volt, és aztán az Operaházban is a Così fan tuttéval debütáltam 2003. januárjában, ez volt az első énekelt szerepem az Operaházban beugrással. Utána jött a Grófné megint, de akkor már azt a terhet hordoztam, hogy nagyon fiatalon a pálya egészen kezdő szakaszában megtanultam a szerepet, elénekeltem úgy, ahogy, de az összes korai hibámat hordoztam magammal, és amikor később bármikor szembe kerültem a Grófné szerepével, ezek mind úgy kísértettek. Soha nem tudtam makulátlanul megoldani. Az egyetlen megváltó érzésem az tavaly volt, amikor az Opera beavató sorozatban Figaro házasságát csináltunk, és a Göttinger Pali, a rendező, ő egy olyan feladatot adott nekem, hogy a Grófné áriája közben, amire külön is mindig rá voltam feszülve, ez a Nito Porci Amor, Álmor Isten című ária, ami egész életemben a múlsom volt, és majd interpretálom is mindjárt, hogy miért. Ő egy olyan mellékes feladatot adott nekem, hogy közben, mivel rólam köztudott, hogy én kertész is vagyok hobbi szinten, ezért ültessek virágot. Abban a pillanatban, hogy én ráfókuszáltam egy fizikai cselekedetre, egy másodlagos dologra, nem tudtam a saját paráimmal foglalkozni, tehát tulajdonképpen az éneklés robotpilótává vált, és mivel az előadásról felvétel is készült, és én magam is éreztem, hogy azáltal, hogy ez a személyes szorongás kikerült, hogy én mit csinálok két hang között, mert azért már közben megtanultam énekelni, azáltal, hogy én gyakorlatilag el voltam foglalva azt, hogy képzeletbeli virágnak kiásom a helyét, beültetem, megöntözöm, és ezt így végig hosszú sorban, megszületett az ária, és kikerültek azok a rossz beidéződések, mivel én mondjuk 20 éve küzdöttem. Tehát ennyit zárójelben szeretnék mondani a Grófné szerepéről. Ám ez a 4,5 perc, ezt megígérhetem mindenkinek, nagyon hosszúra fogom nyújtani ezt a 4,5 percet. Pusztán azon oknál fogva, hogy egyszerűen a Cavatináért rajongok, és hát ha létezik műhely munka egy opera próba folyamat során, ugye amit mindig elmondunk, hogy ez tulajdonképpen, amit itt csinálunk, ez olyan, mint egy opera próba folyamat lenne, bár az lenne, de nem az. De ez tulajdonképpen a legkisebb műhely munka, ilyenkor szokták hazaengedni a súgót, az asszisztenst, a mindenki egyebet, és ott szokott ülni a zongorista, a rendező és az aktuális énekes is néznek egymással szemközt, és egy 15 perc után szokták mondani, hogy ez meg lesz, nem? De mennek és mennek haza. Most ezt mi nem tesszük meg, hanem most sajnos végig kell hallgatniuk, hogy én hogy tudok rajongani ezekért az áriákért hosszan, és Grófnő ária, Grófnő Cavatinája. A Cavatina egyébként megszólási hasonlíthatók írják, hogy Cavatina teljesen olyan, mint ária lenne, és ez így is van, ám a Cavatina általában egy rövidebb dolgot jelent, és nagyon dal központút szokott jelenteni a Cavatina. Hogyha valaki szerenádot ad egy operában, akkor azt Cavatinának szokták hívni. Gyakorlatban már eltűntek a különbségek, de Mozart korában még egy nagyon pici különbség volt. Valami szerenádszerűséget jelentett ez annak idején. Most a Grófnő Cavatináját fogjuk nézni, azért nagyon fontos, ugyanis ez a másik felvonás első száma. Egészen idáig a Grófnőt egyáltalán nem láttuk a színpadon, nem jelent meg, viszont egyfolytában beszéltek róla, hiszen ő az az érintett fél, az a sértett fél, akinek a házasság töréséről tulajdonképpen szó van, mármint, hogy nem ő töri a házasságot, hanem ilyen töri valaki a házasságot, hanem a gróf, és a grófnak ugye kvázi a sértett fél. Na most azt kell tudni a grófnőről, hogy igazából, ha nagyon-nagyon művelt operalátogatóknak akarunk mutatkozni, akkor végig gondoljuk a sevillai Mormai történetét, ahol ez a grófnő bizony egy kicsike kis csitri, aki egy
nevelt lánya egy emberkének, aki nem igazán nemes, nem igazán ezért, de nagyon csinos. És egy nagyon fiatal, nagyon kedves teremtésről van szó, hozzátéve, hogy rögtön a Személyei Borbélynak az első áriájában, a Rozina áriájában, abban rögtön olyan dolgokat mutat, hogy azért megmutatja, hát nem is macskakörmöket nevezét, hanem tigris karmait, hogy tulajdonképpen ő mire is képes, ha arról van szó, hogy el akar valamit érni. Tehát nagyon fontos, hogy miközben igazából valóban egy törékeny nőről van szó, gyakorlatban, ha valamit a fejébe vesz, azt nagyon tudja. És nagyon tudja, hogy hogy kell elérni valamit, de most egy olyan helyzetébe került az életének, ami igazából nagyon furcsa. Nagyon sokan vitatkoznak arról, hogy vajon a Figaro házassága hány éven játszódik a Személyei Borbély után. Erre különböző hipotézisek vannak, mert ezek már hipotézisek és nem is hipotézisek, és nagyon komoly ember vitatkozik ezen, teljesen feleslegesen természetesen. Egyszerűen arról van szó, hogy van egy házasság, ami nagyon gyorsan megfeneklett, ugyanis egy kicsit ugye az a helyzet, mint az Ottliknak a csodálatos népmese nevezetű kis novellájában, amikor megy a nagy herceg, fehér lovon megy kiszabadítani a sárkánytól a királykisasszony, ott van a vár, a legtetején a királykisasszony, fogja a sárkány, mind a három fejét levágja, fölmegy a várba, kiszedi a királylányt, hazaviszi a lovon, összeházasodnak és másnap ott ülnek az ablakon. Na most mi lesz? És néznek egymásra szembe, hosszan kevergetik a tejájukat, és mit szól, nem? És esetleg, hát nem tudom, mire föl kitalálja a herceg, hogy mit csinál hozzá, visszavinnélek a várba. Bezárlak a legtetejére, hozok egy másik sárkányt, megint legyakunk, kiszabadul, és ez nagyon jó. Nagyjából ebben a helyzetben van jelenleg a grófnő, hogy mindaz, ami meg lett ígérve, hogy tulajdonképpen milyen fantasztikus lesz itt ez az egész házasság nevű dolog, annyira nem fantasztikus. Gyerek még nem született, valahogy nem stimmelnek a dolgok, és azért szerettem ilyen hosszan föl, mert ez a fajta felvonás, ami előtte játszódik, ahol kiderül, hogy a Susannára a gróf áhítozik, hogy a Figaro nyilvánvalóan válik, a Figaro elmondja a tervét, Susannát megismerjük, hogy ő egy igazán belevaló csaj. Ott van a Marcellina, aki kiderül arról, hogy a Figarót akarja. Tehát nagyjából az összes szál elkezd szépen kibogozódni, és minden szál egyetlen egy tulajdonképpen ember köré vezet. Ez a grófnőnek nem igazán tudjuk, hogy mi az egészhez a viszonya. És ezért nagyon fontos az első ária, mert Mozart ezt az egyet akarja rakni a legelején, a Da Ponte segítségével, hogy tulajdonképpen a grófnak, akiről idáig szó volt, és akiről tudjuk, hogy ő a sértett fél, vajon vele mi a helyzet. Ez egy kicsit olyan, mint az Apokalipszis mostban, amikor a Marlon Brandót várjuk 45 percen keresztül. És a végén ott van kopaszon és elmondja a nagy monológot, amiről ő sem emlékszik, mert annyira be volt rúgva, amikor elmondta. De gyakorlatban ez a dolog, hogy a grófnőt várja mindenki, és a másik felvonásban egyszer csak följön a függöny, és ott látjuk magát a grófnőt. És a grófnő itt elkezd énekelni. Nagyon fontos, hogy ennek az áriának egy nagyon hosszú zenekari bevezetője van. Ezt a zenekari bevezetőt az összes grófnőt éneklő énekes biztosan állíthatom utálja az utolsó szögig. Arról van szó, hogy egy felvonást végig vár, már mindenki beénekelte, mindenki látszik, hogy tök jól megy az előadás, ő még szorong, és utána, amikor följön a függöny, még egy olyan jó 1-1,5 percet ott kell ülni teljes mosollyal, és azt mondja, jaj, de jó, hogy szól a zene, és még mindig nem szólalt meg, és közben a pulzusa valahol 300 környékén van, és utána viszont el kell indítani a Mozart irodalom egyik legszebb és leglassabb dallamvonalát, minden hangremegés nélkül. Ez egy gyűlöletes dolog. Ezt hozzá kell tegyem, feleségem sokszor énekelte, mindig utálta ezt az első perceket, azt hiszem ez elmondható, miközben az egyik legszebb áriáról beszélünk, és az egyik legszebben megírt és legsokoldalabban megírt áriáról. Most ezt először meghallgatjuk, és utána pedig ugyanilyen röviden beszélünk. Ugyanazt érzem, mint mindig.
Igen, csak annyit szeretnék elmondani, hogy 25 éve éneklem ezt a szerepet, és tulajdonképpen az alatt fejlődött tapasztalattal való hadakozás zajlik le az előjáték alatt. Nem tudják elképzelni, hogy itt képek vonulnak fel, hogy az ember áll gyönyörű, van olyan rendezés, hogy gyönyörű rokorkó ruhában is, nem lehet megmozdulni, se köpni, se nyelni, se vizet inni, csak meg lehet várni, hogy az ember ezt választott. Ám de mi ezt ne tegyük, hanem megnézzük először ezt az előjátékot. Nagyon fontos, hogy ezt mindig elmondom, hogy a Mozart mindig nekünk üzen, illetve arról szól, hogy kommenteket ad ahhoz, amit a Da Ponte ír. A Da Ponte egy nagyon egyszerű 4 sort ír, amit bármilyen más zeneszerző nagyon ügyesen és okosan félreértett volna. Ugye az azt mondja, hogy Ámor Isten, esdve kérlek, szállj meg engem, ne sújts tovább, hogyha nem szeret a férjem, úgy küldj rám halált. Ennyit írta a Da Ponte. Na most ezeket a sorokat abszolút nagy drámában meg lehetne csinálni. Nagy mollok, kavargó indulatok, stb. És az egészet egy ilyen hihetetlen sötét tónusban meg lehetne csinálni, hiszen azt mondja, hogy Ámor Isten, esdve kérlek, szállj meg engem, ne sújts, ha nem szeret a férjem, úgy küldj rám halált. Ez egy igazi nagy bosszúálló dolgot lehetne róla csinálni, ahol ez a nő tulajdonképpen kiadja a teljes érzelmi életét a dologról. Ezzel szemben Mozart azt mondja nekünk, hogy hihetetlen érzelmek, igaz? Tehát hogy azonnal elsöpör minket. És ugye ez a fajta nagy indítás azon kívül, hogy ez természetesen a felvonás elejének is szól, hiszen amikor ez megszólal, elindul szépen fel a függöny, és akkor szépen el lehet indítani. Igen, de utána ugye jön egy dallam. Most először csak megmutatom a dallamot. Azt mondja, hogy nagyon egyszerű, nagyon szép és tiszta dallam. Marha egyszerű az egész nyitása, ebből 12 egy tucat az akkori korban, ezt komolyan mondom, nagyon sok Beethoven dolgot föl tudnék itt sorolni, de nem mutatom magukat, Haydn, Mozart rengetegszer használja ezt a nyitást, hogy ezt maga Mozart legalább 2 kánonban megírta, és még stb. És ez a kezdés, ez egy nagyon nyugodt, nagyon egyszerű és szép dallamról szól. Utána viszont, ha igazán egyszerű lenne maga ez a szereplő, akkor úgy folytatódna, hogy ugyan tök jó, teljesen rendben van. Igen, ám csak akkor egy rendkívül primitív dologról van szó, egy nagyon egyszerű kérdés, egy nagyon egyszerű válasz. De a Mozart ehelyett erre a kérdésre, kvázi kérdésre, amit itt föltett, arra azt mondja, hogy és ez az egyszerű kis dolog, hogy iszonyú mennyiségű dolgot mesél el a grófnőről. Egyrészt az, hogy elegáns, tudja, hogy mi az, hogy finomság, nem beszélve arról, hogy ez a egy nagyon szép dallamvonalat tud beírni, és ebben a pillanatban látszik, hogy ő egyel bonyolultabb teremtéseknél. Egy középszerű zeneszerző, ha már talál egy ilyen dallamot, ami hát nem, de ha találna mégis, akkor mégis egy olyan kísérettel ellátná, hogy ez egy Beethoven szonát lassú tétel egyébként. Az Ázdúr szonátát majd hallgassák meg. Az Ázdúr szonátának ez konkrétan a fő témája. De hogy és ugye ez mennyire szép, nem? Van egy gyönyörű kis harmónia, mert szépen sorjáznak a 16-odok, menjünk egymásra, Istené. Igen, ám csak ebben az esetben nem Mozart lenne a Mozart, ugyanis a Mozart megint elkezd mesélni nekünk a kísérettel. És a kísérettel elkezd erről a csajról mesélni, méghozzá nagyon fontos dolgot, ez a kíséret. Méghozzá azt, hogy
ehelyett mindig kilép az akkordból, ugyanis aztán csupa kilépésig, kicsit jobbra, kicsit balra, lépeget ki, és egyfolytában van egy kicsi belső feszültség. Pont annyi, ami csak ahhoz kell, hogy az ember azt érzi, hogy valami nem stimmel. És ráadásul úgy írja meg a szólamot, ahogy emelkedik, tehát végig emelkedik, és végig valami nagyon lassan jön fel a pumpa, de nagyon-nagyon kedvesen. De mégis valahogy lép ebből az egész akkordmenetből. Így aztán, ha együtt meghallgatja az ember, igazából elkezd lassan győzedelmeskedni a kíséret. És elkezdi az ember azt figyelni, hogy hú, alul megint, és megint kimozdul, és megint, és egyre följebb, és ezáltal maga a dallam, ami a felszín, ami a mosoly, ami a jól nevelt, az angol kisasszonyoknál nevelt grófnőről szól, az egyszer csak a belső tartás egy kicsit elkezd uralkodni. És ez folytatódik úgy, hogy egy nagy kitörés. Igen, ám csak a grófnő olyan, hogy azért rakod le, de csak kérem tőled nagyon kedvesen. Tehát, hogy van egy ilyen... És aztán, de pusztán az, hogy még egyszer ezt meg tudja ismételni, azt jelenti, hogy azért van benne lehetőség a durranásra, úgy tetszik, és utána megint és aztán jön egy új anyag, ami szintén nagyon sokat árulkodik róla. És hát igazából minden középszerű és franstati zeneszerző lezárná szépen a dolgot, és ugye nagyon fontos, hogy egy szinkópás anyagról van szó. Ha nem tudják, mi a szinkópa, ez. De hogy a két dolog állnak válaszoljon, a szinkópa, ez a szinkópa, mindegy. A dolognak a lényeg az annyi, hogy ez is egyfajta állandó elcsúszást okoz, mert elvileg úgy lenne, hogy hát ez rendkívül izgalmas, de az, hogy mennyire húzza ez a két ütem, a dallamvonal, ez egész ritmikája húzza valamit fajta érzelem irányába. Igen ám, csak hogy megint azt hinnénk, hogy a grófnő, és akkor lenne egy nagy kijelentése a grófnőnek. De ehelyett az van, hogy ugye megint kerekít egyet rajta. Azt már nagyon régen el akartam neked mondani, hogy tulajdonképpen nem baj, ha ezt csinálod. Ugye? Tehát, hogy nagyon-nagyon szigorú anyuka, aki nem tud semmit sem igazából szigorúan elmondani. És ez a fajta dolog, ahogy húzza, és egyszer csak de saját magán fölidegesedve, ha úgy tetszik, azt mondja, hogy szuper, akkor ez a nő mégiscsak akkor kijelentéseket tesz, ha így lenne lezárva, hogy és akkor azt látnánk, hogy na, bejött, eldöntötte ő, ezt akarja mondani. Ehelyett Mozart csodálatos érzékel, azt mondja nekünk, hogy és még a végén a bocs, hogy itt vagyok. Nagyon fontos, hogy tulajdonképpen 4-5 olyan instrukció már benne van erről a nőről, a grófnőről, ami azonnal használható, hogy ez a fajta bizonytalanság egy kicsit, de ugyanakkor mégis elhatározottság, de magát mégis visszaveszi, és meg, szóval, hogy egy ilyen állandó húz meg, erez meg játék van saját magával és az érzelmeivel. De amikor elmondtam ugye az egésznek a szövegét, csak egy első sort énekeljük, hogy
csak szöveg kerül erre a gyönyörű dallamra. Méghozzá az, hogy Ámor Isten, ehesd be kérlek. Idáig még el is fogadhatnánk, hogy tényleg így kéri az Ámor Isten. Igen, ám, de ugye azt mondja, hogy szállj meg engem és ne sújts tovább. De ha ezt valaki azokkal az akkordokkal kéri, hogy gyönyörű, az Isten áldja meg, nem? De ez a szállj meg engem, ebben nincsen már viszont olyan veszett érzelem. És ráadásul utána azt mondja, hogy ne sújts. Ez a ne sújts tovább, ugye, Léci? Ugye? Tehát, hogy magyarul ez a fajta dolog, ez egyetlen egy dologra nagyon árulkodik. Arról, hogy ez a fajta érzelem, amiről a Mozart olvasatában, mert a Da Ponte írt egy olyan dolgot, hogy nyugodtan lehetett volna Ó, Ámor Isten! Úgy kérlek! Hol van ez a gróf? Mindig is mondtam, ugye, és rögtön lehetne, egy ilyen bejön, mindenkit legyak, stb. Egy Gyűrűk ura is megy haza. Szóval, ugye, de ez egyáltalán nincs így, ugye, hanem egy nagyon-nagyon szép, nagyon elemelkedő dolog, ugyanis egyetlen egy dolgot tesz hozzá Mozart, de a legfontosabbat, hogy a grófnő minden érzelmen ezzel kapcsolatban túl van. Amikor már az ember tud beszélni az érzelméről, legyen ez pozitív érzelem, vagy negatív érzelem, anélkül, hogy fölmenne bármilyen pumpa, akár pozitíve, akár negatíve, hogy annyira izgatott, hogy nem tudja, úgy örül neki, vagy hogyha az ember halálosan nyugodtan és így azt tudja mondani, hogy hát, hogy a férjem nem szeret, ott nagy a baj. Ha ez bármelyik házastársa így mondja el, hogy figyelj, ez nem oké, ott nagyon nagy a baj. Ott már az el van engedve, az már kék szalaggal becsomagolva és feladva postán. Tehát, hogy magyarul nagyon fontos, hogy a grófnőnek, és ez a mozarti olvasat, mert a szöveg ezt egyáltalán nem indokolná, de a mozarti olvasatban a grófnő bizonyos dolgokon teljes mértékig túl van már ebből a szempontból, hogy erről el tud kezdeni mesélni, és akár mantraszerűen, akár hát a megszokásban nem is mondanám, de hogy egy ilyen teljesen érzelemmentesen már el tud erről kezdeni gondolkozni. Ott már nagy a baj, ott már alig lehet segíteni rajta. Hogy ez miért fontos? Ez azért fontos, mert ha ez nem így lenne, az egész operát tulajdonképpen kár lenne eljátszanunk. Ha még nagyon nagy érzelmek lennének, és tulajdonképpen egyetlen szavába kellene, de figyelj, ne haragudj már, jó! Oké, csak tudod, hogy hülye voltál, tudom, és akkor lenne egy ilyen olasz házastárs és cívódás. Minek arra 4,5 óra, nem igaz? Arra elég egy 10 perc, pláne az olaszoknak egy... Szeretsz? Igen, oké. Az olasz operában, nagyjából, io távol, hát akkor énekeljünk egyet, ugye? Tehát nagyjából, és a szünetre 4 gyerekük van, ugye? És ez sokkal egyszerűbb lenne ide intézni. Csak az egész operának lényegesen nagyobb a tétje, hogy összesen egy szálon függ már az, hogy a grófnő végleg elengedje. És ez a szál, ez itt is benne van az operában, az árjában, alig fél 3 óra is odaérünk. De hogy ezért fontos ez az egész kezdés, hogy ez teljesen egy üres dolog. Hallgassák meg, azt mondja, hogy ne sújts tovább. És megmondtam a mozarti sújtás, hogy ne sújtson tovább az ég. Ugye? Nagyon sújt. Ugye? Elviselhetetlenül. Ez, hogy ugye egy ilyen nagyon kedves fáparti, még a berúgás előtt olyan délután 5 környékén. És ugye ez a kis ráadásul klarinétokkal, ami plusz még megédesíti a dolgot, de hogy nincs benne igazából dráma. És erre ugye azt mondja, hogy... nem szeret a férjem, ugye? És ezt így sikerült elmondani, hogy jó, ha nem szeret, mutatom a nem szeretést, amit a Mozart hozzárakott. Nagyon komolyan vehető, ugye? Azt mondja, hogy beleborzongtunk a halálszóba, igaz? Ugye, úgy küllem a halál, és aztán ez nekem leginkább a pop szakmára, What do you love me? Ez egész egy ilyen
tulajdonképpen itt még nehezen komolyan vehető, elénekli, hogy hús külre ám halál, és az szépen tocsog az önsajnálatba, ugye ez a lád, és utána azt mondja, hogy Úristen, est kérlek, szállj meg és ne sújts tovább. bocsánat, itt kell megállítanunk. Ugyanis Mozart csodálatos dramaturgiája elhiteti velünk, hogy igazából túl van rajta. Minden oké, ez a csaj még elmondja, jaj, hát hát de hiányzik a férjem, júj, és nem lehetne komolyan venni egészen eddig a pillanatig, amikor azt mondja, hogy Ámor Isten, esdbe kérlek, szállj meg és ne sújts tovább. És ez az egyetlen egy akkorddal, hogy szállj meg és ne sújts tovább. Hogyha nem szeret a férjem. És ez az egyetlen egy akkord, ami arról árulkodik, hogy belül azért még meg tud csavarodni ez a dolog. Még meg tudja úgy csavarni ezt a gyomortájéki fájdalmat a grófnak, hogyha mondja, egyszer azért csak eljön az a pillanat, amit is, ez az akkord, ez pontosan az, hogy ó, Isten, esdbe kérlek, szállj meg és ne sújts tovább. És azonnal ki is akar belőle jönni, hogy és ezt itt kéne befejezni. És akkor itt kéne a dolgot szépen befejezni, és a dolog csak egyetlen egy dolog. Igen, de Mozart ennél lényegesen jobb szerzés. Azt mondja, hogy ha nem szeret a férjem, azt mondja, hogy akkor és itt jön az a szinkup, amit a legelején mutattam, ugye a ugye ez az előjátéknak a dolga, és egyszer csak szöveg kerül erre, és azt mondja, akkor és azért itt azért egyel komolyabb a dolog. Nem beszélve arról, hogy azáltal, hogy itt ez a szöveg kerül rám, hogy akkor küldj rám halál, abban a pillanatban esetleg föl gondolhat mindenki, akár az énekes, akár a rendező, hogy akkor az a színkup azért nem annyira vidám, ha úgy tetszik. Illetve, hogy annak azért van egy belső története, csak ott még nincs kimondva a dolog. Itt viszont ki is van mondani, hogy küldj rám halál. És utána van tulajdonképpen szerintem a legháborzongatóbb része az egésznek, ugyanis az az egésznek a zárása, hogy küldj halál. Ennél csontváz-szerűbben nem lehet befejezni egy áriát. Az, hogy úgy küld halál. Ennél egyszerűbben mindenfajta díszítés nélkül ebben az a rémisztő, hogy valaki így tud erről beszélni. Ha valaki úgy tud erről beszélni, hogy akkor küldj halál. Off. És ez sokkal ijesztőbb, mint ha valaki, mert akkor küldjön halált, és ugye a kocsmai de ő azt mondta, ne én azt mondta. Ugye ez nem annyira rémisztő, mert tudom, hogy iszik egyet, másnap fölébred, de rendbe rakjuk, és oké, megyünk tovább. De ennél, hogy szárazabban elmondva, hogy és utána jön az igazi nagy zsenialitás. Ugye mondtam az elején ugye ezt a kíséretet, hogy mi van ugye a grófnőben, a kíséretben. Igen, ám csak itt a legvégére viszont már csak ennyi maradt a grófnőben a kíséretben, és innen megyünk, hogy Hogyha nem szeret a férjem, akkor küldj halál. ez a fantasztikus a Mozartban, hogy tudja, hogy mikor kell kiüríteni az egészet. Amíg az elején még volt ennyi érzelem és volt ennyi bizonytalansága a grófnőben, addig a végére borzasztó, hogy valaki ennyit érez jelenleg, miközben arról beszél, hogy hát a férje nem szereti, hogy inkább meghal. Ez szerintem borzasztó tragikus. És ez a fajta üresség, ahogy a Mozart itt ezt használja, az nekem mindig feláll hátamon a szőr, hogy valaki pusztán azáltal, hogy bizonyos dolgokat így kiszed belőle, és azt mondja, hogy na, akkor itt van csontváz-szerűen az egész dolog, tessék parancsolni. Ennél jobban lecsupaszítani egy érzelmet, és csupaszon megmutatni, hogy mi a tragikum maga, én szerintem nem sok szerző tudja. Ám, ha itt vége lenne, küldjem halált, egy borzasztóan sötét látképű
grófnőről beszélnék, aki tulajdonképpen egész végig depresszióba fetreg. De ehelyett a Mozart azt mondja, hogy küldj rám halált. Az a 22 éves csitri azért ott van. Csak borzasztóan valahol a pince mélyén. És ugye ezért fontos az egész, hogy a Mozart, és ez mennyi lehet? Hát egy, mondjuk az éneklés eltöltött ütemek száma lehet vagy 24. És plusz ugyanennyi az előjáték, és hogy egy ilyen kis semmiségben Mozart képes teljesen bejáratni egy figurának azt, hogy ő honnan jön, mi a problémája, mit gondol erről, és mi az az érzelmi nullpont, ahonnan a teljes darabot el tudjuk indítani, amiért érdemes lesz végigjátszani. Mert ha ezt meg tudjuk fordítani, és a 4,5 óra elteltével képes azt mondani a legvégén a grófnő, hogy figyelj, oké, megbocsájtok, akkor valamit elértünk. De hogyha ez nem így lenne, és itt valami nagy érzelmi, nem tudom micsoda, akkor benne lennénk valami lelki csokiba, ami és akkor ezt kell, és akkor megy a Desperado és a többiek. De itt ugye nem erről van szó, hanem valóban egy nagyon egyszerű és nagyon mély pillanatról, ami pont mit mondjak, egy másodpercnyire van attól, hogy teljesen szakítson valamivel, ami az odáig életét jelentette. Egészen elképesztő, hogy a Mozart ezt így tudja nekünk megmutatni, összesen 4 darab írott sorra. Én ezt soha nem fogom megérteni, ezt hogy csinálja, de csinálja. Kári, gyorsan mondjál valamit, amit mindennél jobban szeretsz csinálni a Földön. Hétköznapi. Nem. Melyik hűbögött? A hobbidat mondjad, Kári. Nagyszerű, ott van a virágágyásod középen, már ott van. Nem is fog kérni. Ja, ezt kérdezte valamelyik néző itt az opera beavatónál, nem próbálunk. Egyébként, tehát mindent először hallanak az énekesek egy ilyen opera beavatón, mert a rendelkező próbát szimuláljuk ezeken az alkalmakon, és ott sem beszéljük meg előre velük, hogy mi lesz. Hát a Klári nem tudta, hogy kertészkedni fog, miatt valaki csalás sejt. És aki ennek ellenére csalónak tett minket, az gazdagodjon ezzel. Na jó, kertészet, tessék, megy előre, szól hátulról a Vidám Schwab zenekar.
kudarcot vallott, föltámadt, életre kelt. Süti-sütés, kiváló. Lácsikám, dolgozzál, megyünk még egyszer. Ez az a feladvány. Az előzőt onnan szeretjük, amit te nagyon-nagyon szeretsz csinálni. Igen. Mint kronikári ura vagy annak, hogy a pika mozdulatok, pika tettek nem. Most viszont ezzel a példával, amit kaptunk, ezzel azt kéne játszani, hogy ha valamit rühel, de tényleg, az a pitesütés. Ez nem mindig szokott sikerülni valóban. Betekintettük dinnyéséget. Jó, a lényeg az, hogy ez nagyon rossz program neked, ami most jön. Jó? Nem szeretem. És figyelj csak, nem az van, hogy őszinte olasz operai gyűlölettel gyűlöli, hanem unja. Hát unja, mert nem tud jól sikerülni. Ez nem, semmilyen módon nem lesz jó. Már tudja előre. Igen, go. Rettenten érdekel téged magadat, amit csinálsz, az nem lesz jó. Tudjad előre a mozdulatokat, tudod előre, hogy mi van, nem most fedezd föl, tudja és unja. Ez most a feladat. Yes? Mehet? Ti végül is zenészek vagytok szegül végül. Ezért az lenne a feladvány, hogy 4 ütem történés után 4 ütem nem történésnek kell következni. Tovább fogunk menni, és valahol az álmod Isten, akit megszólítatsz, az most alkalom, hogy legyen ott fönn az erkélyen. Nézd ki magadnak valakit, jó? Én már kinéztem egyet. Oda tekints föl, és ott hagyhatod hátra a konyhapultodat egy picit. Előre jöhetsz, és olyan szépen kérjed meg, amit csak tőled te. Tehát, hogy az lenne a lényeg, hogy azt kéne eltrafálni, hogy ez itt, ami van, ez ha kertészkedsz, akkor lehet nagyon jó, ha főzöl, most sütsz le. Nagyon rossz, mindegy, azt majd megcsináljuk egy igazi előadást, hogy neki mi a baja. A lényeg az, hogy amikor félbehagyja, és oda megy, hogy ott tudja neki azt mondani, hogy eltekintve az eltekintendőktől, ahogy itt állok lisztes kézzel, meg minden, hogy az jutott még eszembe, hogy én meghalhatok.
És akkor ezt se kell befejeznem. Jó? Semmi sötét színe nincsenek. Semmi. Egyébként ez fontos abból, amit a Dani, mert én úgy tűnik, mintha baromkodnék, de nem teljesen. Mert a Dani elemzéséből egy valamit például biztos, hogy megjegyeztünk. Ebben a pillanatban nem boldogtalan a látszat ellenére. Mert túl van rajta. Egy úgynevezett semleges állapotban találjuk őt ebben a pillanatban, ami nem ugyanaz, hanem az ellentéte. Mert a boldogtalanságnak az ember átadja magát, abból tulajdonképp táplálkozik, beledögleni is persze bele lehet, de minden esetre valami egyenleg változik. Ebben a pillanatban nullán áll. Úgyhogy ő félbehagyván azt mondja, hogy ennek a jelenetnek, a felvonásnak, nekem legyen végünk. És ezt szépen kéred meg, és aztán majd csalódjál, mert nem fogják megülni. Azt fogják mondani, hogy még élnek. Egy kicsit még dolgozhatok előtte? Most ez vele, jó? Jó, de utoljára, mert aztán másikat fogunk választani, vigyázz. Előjáték végén. Jó. origami nélkül. Persze, hogy nem, hát szarik rád. Mitől nézne? Annyi dolga van, fiatal szerelmesek után rohangászik egyfolytában. Jó, a magas hang után Barbika, jó? Ha jó. Melyik magas hang? Azt mondom, Szabad azt te hallod. hogy ideám van. Tényleg ezt tett a tájékozódási pontnak, amikor a Kolodics Klári magas hangot. Az egy ilyen cölöp, amit leütöttél.
fogom mutogatni. Őket. Nem